segítek meg. Nem veszünk egyet. De kérem, legalább csak egyet vegyenek. Közösen. Úgy bizony, nem érünk rá, hogy foglalkozunk. Csak nem képzeled, hogy átköltsük a pénzünket. Állj félre az útból. Egyre sötétebb van, és a szél is erősen fúj. A lábamat már nem is érzem. Megijesztett kislányom, hogy mit kell mondani? Ezért csókolom Jörgen bácsi, a jóisten meg a sok játékért, amit küldött karácsonyra, nekem és testvéreimnek. Jól van, és illedelmesen viselkedj. Nem piszkáld az orrodat. Ha kérdeznek, szépen válaszolj. És a vacsoránál használd a szalvétát, ne a ruhákat Nézzel egy sütött mandula süteményt? Mert az tavaly olyan jó volt. Ide hallgass, kislányom! Tudod jól, hogy azt az egyet nem tudom elviselni, amikor nem várod meg, hogy befejezzem a mondatot. Tehát nem a ruhádba töröld a kezed. És a vacsora után odaülsz a zongora mellé, és eljátszod a bácsi. Én utálok zongorázni, és nem is fogok játszani semmit. Mert megint kezded? Vedd tudomásul, hogyha ilyen utálatosan viselkedsz, már is megyünk haza. Megértetted? Asszonyom, vegyen egy gyertyát. De kis ágról szakadt, hát meg honnét kerültél elő? Gyertyát árulok. Elég ízéknek! Hozzá ne nyúlj a lányomhoz! Ki tudja, milyen betegségeket hordozol? De én nem vagyok beteg, hát igazán nem akarnak venni. Menj innen, nem hallod? Az ilyen kis koldusokat össze kéne gyűjteni a rendőröknek és lezárni őket, hogy ne zavarhassák a becsületes emberek nyugalmát. Uram, vegyen egy gyertyát, kérem. Nincs nálam pénz, de tessék, itt egy alma, fogadd el. Köszönöm. Nyugodtan ülj le, kérlek cánkolnak. Sötét az ég, és kihalt a város, csak a szél sűrít az utcán. Melegre, fényre vált a szívem, gyújts meg egy gyertyát, kislány. Na jó, de csak azért, mert másképp talán megfagynék. Ő milyen jó az a pici melegség. Mintha mesélne. A nagymama ott ül a fotelban, és kötöget, mint mindig. Nem, még nem. Sötét az ég, és kihalt a város, csak a szél sűrít az utcán. Melegre, fényre vált a szíved, gyújts meg egy gyertyát, kislány. Talán ha meggyújtom még egyszer. Most, mintha a családomat látnám, anyát, ahogy hazajön, nevet. Én ott állok mellette, és azt mondja, sikerült, kislányom, most már minden rendben lesz. Sötét az ég, és kihalt a város, csak a szél sűrít az utcán. Melegre, fényre vált a szíved, gyújts meg egy gyertyát, kislány. A régi karácsonyok, az illatok. Én ott ülök a fa mellett, mintha még minden
most megismerkedünk. Én vagyok a gyöngédség. Most azt mondod, hogy még nem találkoztunk. Persze, hogy találkoztunk már. A nagymama veled hát így mindig. No, ugye? Csak nem láttál, mert láthatatlan vagyok. De azért jelen vagyok minden ember szívében, aki érez és szeret. De hadd mutassam be a testvéreimet, hiszen nem vagyok egyedül. Ez a fehér ruhás barátnőm az ártatlanság. Szervusz, kislány! Én adom a mai estéhez az igazi báj, amit én a fülébe súgok a jó kislányoknak, azt teszi szépé a karácsony estét, azért ártatlanság a neve. És te, rózsaszínvás kisangyal, mi a neved? Én vagyok a szeretet. Szeretet. Ó, még kedves neved. Ugye mi már találkoztunk? Hogyne, nélkülem nem lehet szép a karácsony, de mindig itt vagyok köztetek. Érzitek a jelenlétemet, de ritkán láthatom magam. Te is azért láthatsz minket, mert szeretet lakik a szívedben. Jaj, a legfontosabbat majdnem elfelejtettem. Nagymamád üzenik, mindig veled lesz, és mindig vigyázni fog rád. Édes kis szeretet, rendben van minden? Igen, minden rendben van, de először gyere ide, ismerkedjetek meg. Nagyon örülök. Mi a neved, kedves kisangyal? Én vagyok a gondosság. Az én tisztem, hogy vigyázzak rátok, és legyen minden, amire szükség van. Köszönöm. Milyen jó meleg. Köszönöm, édes gondosság. Hol eltelt az idő? Már csak én vagyok még itt, aki nem beszéltem ma este. Ölelj meg engem is, én vagyok a vidámság. Nagyon örülök, kedves vidámság. Nagyon szeretünk ám téged is. És olyan jó, ha köztük vagy. Nem gondoltam volna soha, hogy valaha is láthatlak. Sokszor úgy vágytunk utána. Csalogattalak sokszor, amikor az így jó szüleim arcánkon ült. Ma este különösen fényesen ragyogsz. Azért jöttem, hogy emlékeztesselek valamire, amit néha elfelejtesz. A szíved tele van olyan álmokkal, amelyeket senki más nem tud megvalósítani, csak te. És még ha néha nehéznek is tűnik az út, tudd, hogy soha nem vagy egyedül. Minden lépésednél ott van valaki, aki szeret, támogat és hisz benned. Még akkor is, amikor te magad nem hiszel. A kislány érezte, hogy az angyalkák megcsókolják az arcát, és hallotta énekeket. És tudta, hogy lélekben együtt lesznek ma este. Az ártatlanság angyala, a gyöngédség angyala, a gondosság angyala, a szeretet angyala és a vidámság angyala is.